Sziasztok! A videó alapfeltevése, illetve az alapkérdése az lenne, hogy lehet-e kánikulában gyepet renoválni. És a kérdésre a válasz az, hogy igen, működnek a gépek melegben is, nincsen semmi bajuk ettől, hogy meleg van. A kérdés igazából az, hogy van-e értelme annak, hogy ilyenkor gyepet renováljuk. Én erre, ilyenkor június közepe vége fele a nagy melegekben két reális választ látok. Az egyik az, hogy vagy egy elmaradt gyepszellőztetést tudunk most pótolni, amit egyébként májusban vagy áprilisban kellett elvégezzünk, vagy a gyepszellőztetésünk nem volt elégséges, és a filcréteg az olyan mértékű, hogy már befolyásolja a pázsitunk növekedését, vagy behozza azt a tényezőt, hogy ez a filcréteg egy gombás fertőzésnek a táptalaját tudja biztosítani. De ez lenne az első, a gyepszellőztetés elmaradása, a filcrétegnek a jelenléte. A második pedig az, hogy júniusban már a gyepek általában annyira beszoktak tudni sűrűsödni, hogy a fűnyírási magasságot egyre jobban tolják fölfelé, egyre jobban tartják fönn a fűnyírót a talajhoz képest. És oldalirányban elkezdenek növekedni. Ugye ez általában a fűnyírónak a taposása miatt jelentkezik ez a probléma. És én egyébként ezt a problémát orvosolva nagyjából egy héttel ezelőtt odalent a nagy területen, idézőjelesen nagy területen megcsináltam egy nagyon finom késes gyepszellőztetést, ezt az oldalirányú növekvényt, amit a fű produkált, így júniusra átvágtam. Egy nagyon minimálisan leritkítottam a levélzetet, és most már újra tudja kezelni a fűnyíró az 5-ös, a 4-es, a 6-os magasságot, amit én éppen szeretnék, hogy időjáráshoz mit lövök be. Attól függően, hogy várható eső, vagy nem várható. Ha várható eső, tudok egy picit lejjebb menni, hogy még egységesebb legyen, hogyha nem várható az eső, akkor egy picit magasabbra hagyni a füvet, hogy jobban bírja a nagy melegeket. Mert én itt fönt sem, és odalent sem öntözök, idefönt még csak egyszer kapott a fűöntözést, egyébként látszik is, hogy ki van száradva, de ez így gyakorlatilag 2 hetente skalpolva van. Oda lenne egy picit jobban, oda van ráfigyelve. Ott már 3-szor locsoltam idén, illetve tavaly szeptember óta locsoltam 3-szor. Egy picit jobban is néz ki egyébként a lenti rész. De gyakorlatilag, mivel én játszok így a fűnyírási magasságokkal, nekem kell az, hogy tudja szépen kezelni a fűnyíró, és ne szaggassa szét a levelet. Ugye miért szoktunk varcshomokot szórni? Mert egyébként szoktunk mi is, de nagyon ritkán. Az első, hogy elkerüljük a talaj túlzott tömörödését és a pangóvíznek a jelenlétét a területen. A második az az, hogy ezáltal ugye javítsuk a talajszerkezetet, jobb legyen a vízelvezethetőség, a gombás fertőzéseknek elejét vegyük, stb. De én házikerti körülmények között inkább hátrányait látom a kvarcshomok, illetve más egyéb homokoknak a szórásának, mint sem az előnyeit. Miért jó nekünk az, hogyha elviszi a talaj azt a öntözési vizet, amit mi kirúgtatunk a pázsitunkra. Én itthon nem locsolok, ezzel szerintem nagyon sokan vannak így, mert szoktam látni csoportokban, hogy na, nem locsoltam még idén, aztán mégis milyen gyönyörű a füvem, öntözés nélkül lehet szép füvet csinálni. Lehet, nem újdonság, azért néha rá kell segíteni, vannak azért olyan melegek, amikor már a fű is megmakkan. Na és akkor erre még rádolgozva, mi a homokot szórunk, hogy a vízünk minél gyorsabban el tudjon szivárogni, és hogy a fűnek minél kevesebb ideje legyen arra, hogy ő ezt a csapadékot fölvegye. Tök jó, csináljuk! Én pont az ellenkezőjét szeretem. Legyen minél jobb a víz megtartó képessége, de ne legyen még túlzott. És azért, hogy ne legyen túlzott, mi nálunk is volt egyébként tavaly előtt, vagy tavaly, már nem emlékszem rá, homok szorva, és baromi jó lett a talaj, tehát tök jól működik. De ez volt az első, és valószínűleg az utolsó is, hogy én homokot szórtam, mert gyakorlatilag a talajnak a szerkezetét a szerves anyagokkal is nagyon szépen föl lehet lazítani, azáltal, hogy ezek a szerves anyagok beépülnek a talajszemcsébe, és ezáltal egy picit úgy porózusabbá teszik, kicsit lazábbá teszik a szerkezetét. Kell találni mindig az egyensúlyt, akár homok, akár agyag, akár szerves anyag, akár műtrágya viszonylatban, és ezzel kell játszani. De én inkább azt mondom, hogy egy sokkal lassabban építkező folyamattal, szerves anyaggal lazítsuk föl a talajunkat, mint sem kvarcshomokkal. És éppen ezért mi egyébként, hogyha gyepszintezésről van szó, vagy talajjavításról van szó, az esetek nagy részében finomra rostált komposztot használunk.
a komposzt már önmagában tápanyagot jelent. A szerves anyag önmagában tápanyag a növény számára, tápanyag a talaj számára, a talajéletet berúgja, egy picit behozzuk vissza az életet a kertbe. Ez az első nagyon fontos dolog. A második, hogy ezzel a finomra rostált komposzttal is ugyanolyan jól lehet szintezni egyébként, mint a kvarchomokkal. Idén is csináltunk, tavaly is csináltunk ilyen kerteket, ahol komposztot használtunk. Itthon is csináltam egyébként, már nem is egyszer, és gyönyörűen lehet vele szintezni, és nem veszíti el a talaj azt a vízmegtartó képességét, ami egyébként a házikerti körülmények között szerintem az előnyét jelenti egy területnek. Én sokkal inkább szeretem a jó vízmegtartó képességű talajokon csinálni a gyepeket, mint homokon. Homok az egy elég nehéz, az egy elég intenzív karbantartási procedúrát igényel, sűrűbben kell tápanyagozni, sűrűbben kell locsolni, a sűrű locsolás az sajnos mindig bevonza a gombás fertőzéseket, tehát sűrűbben kell gombaölni is. Itt nálam itthon, idefönt ugye a kis részen még csak egyszer, odalent a nagy részen 3-szor volt locsolva, itt is volt egyébként homok szorva, és komposzt is volt szorva, odalent is volt homok és komposzt is szorva. Szerintem, ha már elértük azt a szintet a homokszórással, hogy nem egy betonkemény talajunk van, akkor gyakorlatilag a homokszórásnak már nincsen lényegi értelme. Ez már csak a játék, ez már csak az, hogy mennyire divatos homokot szórni, már csak azért is, mert a komposzttal, illetve a szerves anyag utánpótlással, a folyamatos szerves anyag utánpótlással ugyanazt a szintet el lehet érni, mint a homokkal. Hát remélem át tudtam adni a lényegét ennek a nagy monológnak. Úgyhogy köszönöm a figyelmet, köszönöm a feliratkozást, a lájkot, és kíváncsi vagyok egyébként a véleményetekre. Ti hányszor locsoltok, szórtok-e homokot, vagy komposztot használtok inkább, szórtok-e bármit is, akár viccből június közepén a nagy melegben. Úgyhogy írjátok meg a kommentekben. Sziasztok!